Oké, vágjunk is bele. Egy nagyon izgalmas cikket hoztál ma a Bognár stúdiótól. Igen, egy elég forró téma. Hát az. Egy teljesen új fogalommal dobálózik, generatív kereső optimalizálás, vagyis GEO. Pontosan. A mai küldetésünk az, hogy megfejtsük, hogy ez most tényleg a SEO végét jelenti-e, vagy csak, egy új fejezet. Egy új fejezet. Én inkább erre tippelek. A cikk rögtön az elején bedob egy elég merebek állítást. Azt mondja, a GEO lényege már nem a kattintás, Így van. hanem az, hogy idézethő forrássá váljunk. De várj, ha a cél az, hogy ne is kattintsanak át hozzánk, Igen, az nem pont az ellenkezője mindennek, amit eddig a SEO-ról tanultunk? dehogy nem. És pont ez benne a paradigmaváltás. A cikk is ezt feszegeti. Oké. A kiinduló pont az, amit nulla kattintásos keresésnek hívnak. Beírsz egy kérdést, és az AI motor Aha. azonnal ad egy készválaszt forrással együtt. És te már mész is tovább. Tisztason. A GEO célja pedig az, hogy a te tartalmad legyen az, amit az AI elég jónak és megbízhatónak talál ahhoz, hogy beemelje. Tehát lehet, hogy kevesebb a forgalom? Sokkal kevesebb is lehet, de aki ezután is rákattint a forráslinkre, az már sokkal elkötelezettebb. Mélyebben érdekli a téma. Értem, tehát a minőség a mennyiség felett. Van is erre egy nagyon jó mondat a cikkben. Melyik? SEO egyenlő rangsor, GEO egyenlő idézhetőség. Ez alapján úgy hangzik, mintha a kettő párhuzamosan futna, nem? Abszolút kiegészítik egymást. De látok egy ellentmondást. Ha kevesebb a forgalom, az hosszú távon nem árt a klasszikus SEO-nak, hiszen a forgalom is rangsorolási faktor. Ez egy jogos felvetés. Úgy kell elképzelni, hogy a GEO ráépül a jó SEO-ra. Hogyan? Hát az AI modellek nem a nulláról dolgoznak. Figyelik a klasszikus jeleket, mint a linkek, a domén tekintélye. Hogy eldöntsék, ki a megbízható. Pontosan. Tehát először a SEO-val fel kell kerülnöd erre a megbízható listára. De utána jön a GEO. Aha. Ha már ott vagy, a tartalmadnak olyannak kell lennie, amit egy gép is, biztonsággal fel tud dolgozni. A homályos marketinges szövegek itt hátrányt jelentenek, gondolom. Hatalmas hátrányt. Az AI a tiszta, tényszerű, jó strukturált tudást keresi, amit kockázat nélkül beépíthet a válaszába. Ez logikus. De ez a gyakorlatban mit jelent? Mégis hogyan írjam át a cikkemet, hogy egy AI szeresse? Na itt jönnek a cikk legpraktikusabb tanácsai. Először is felejtsd el az újraírt, ezerszer látott dolgokat. Eredetiség. Az a kulcs, saját kutatás, egyedi esettanulmány, egy konkrét szakmai vélemény. Másodszor, és az a legfontosabb. Igen. A cikk azt javasolja, hogy hozzunk létre idézethető blokkokat. Idézhető blokkokat. Képzeld el, hogy egy kávézónak írsz. Ahelyett, hogy költőjen leírnád, milyen a jó eszpresszó, csinálsz egy blokkot. Oké. Címmel: mi a tökéletes eszpresszó 3 szabálya? 1. Frissen őrült kávé. 2. 9 bar nyomás. 3. 25-30 másodperces extrakció. Szóval lényegében ilyen falatkákra kell bontani a tudást. Pontosan, amit egy gép könnyen megrághat és továbbadhat. És gondolom a hitelesség is számít. Abszolút. A cikk kiemeli a szerző láthatóságát, a publikálás dátumát, forrásokat. Csupa olyan jel, ami azt súgja az AI-nak, Hogy ez a tartalom gondozva van, szakértő áll mögötte. Bízhatsz benne. Ugyanúgy, ahogy egy ember is értékelni. rendben. De ha már nem a rangsor és a kattintásszám az egyetlen cél, akkor mit mérjünk? Honnan tudom, hogy működik a geostratégiám? Új mérőszámok kellenek. A cikk is említi a citation share fogalmát. Ami mit mér? Azt, hogy egy adott témában hányszor jelenik meg a te márkád forrásként az AI válaszaiban. Ez már a szakértői pozíciódat méri, nem a forgalmat. És mellette gondolom a konverzió. Persze, lehet, hogy fele annyi a látogatód, de ha az ajánlatkérések száma közben megduplázódik, akkor a stratégia tökéletesen működik. Tehát az egésznek a lényege, hogy a hangsúly a puszta láthatóságról átkerül a strukturált, feldolgozható tudásra. Pontosan ez az. Lényegében tanárokká válunk egy gép számára. Igen, a kulcsszavak a hitelesség, a tiszta fogalmazás és a géppel is olvasható logikus szerkezet. Aki ezt jól csinálja, az lesz a jövő nyertese. Akkor itt van egy gondolat a végére, amin érdemes elmerengened. Hallgassuk! Ha az AI válaszmotorok válnak az információ elsődleges kapuőreivé, az hogyan változtatja meg a hiteles forrás fogalmát? A jövőben a tekintélyt az fogja birtokolni, akit egy algoritmus a legkönnyebben tud értelmezni.